Imádom a meleg szendvicskrémet, de mióta a boltban kapható kézkrémek több mint 1000 forintba kerülnek, egyszerűen nem vagyok hajlandó megvenni őket. Milyen szerencse, hogy van saját receptem. Sziasztok, üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és ma egy isteni finom pizzás meleg szendvicskrémet mutatok nektek, amit akár le is fagyaszthattok későbbre. Kezdésnek 2 darab közepes hagymát felkockázunk. Egy serpenyőbe pár evőkanálnyi olajat öntünk, és üvegesre pirítjuk rajta a hagymát. Félúton ízlés szerint adhatunk hozzá 2-3 gereszt fokhagymát, de ha ti nem szeretitek, akár ki is hagyhatjátok. Ha már szépen megpirult a hagyma, akkor hozzáadunk 900 g darált húst. Ez lehet pulyka, marha, vagy mint esetünkben sertés, aztán kissé nyomkodjuk szét, és hagyjuk pirulni. Míg pirul a húsi, addig egy mozsárba teszünk 2 evőkanál oregánót, 1 kis kanál majorannát, és 2 kis kanál bazsalikomot, és kissé összetörjük. Ha nincs mozsaratok, akkor tegyétek zacskóba a fűszereket, és akár egy klófolóval vagy egy sodrófával is elérhetitek a kívánt hatást. Ha a hús kifehéredett és elkezdett levet ereszteni, mint ahogy láthatjátok is, akkor adjuk hozzá a fűszereket és alaposan keverjük el. Egy kis kanál sóval és ízlés szerinti őrölt borssal fűszerezzük, aztán keverjük össze újra, és fedő nélkül hagyjuk, hogy elpárologjon a húsleve. Ha ez megtörtént, akkor adjunk a húshoz 500 g passzírozott paradicsomot, alaposan keverjük el és fedjük le. Nagyjából 20 perc párolás után kóstoljuk meg, és adjunk hozzá egy kevés cukrot, ha túl savanyú a paradicsom, illetve sózzuk újra, ha kevésnek érezzük. Ha a hús puha és az íze is jó, akkor halmozzunk egy adagot egy félbevágott zsömlére vagy kenyérre. Szórjuk meg reszelt sajttal és toljuk meleg szendvics sütőbe vagy normál sütőbe. Ha a sütő mellett döntötök, akkor nagyjából 200 fokot tudok ajánlani légkeveréssel, így kb. 5-7 perc alatt szépen megpirul majd rajta a sajt. Ha szeretnétek, le is fagyaszthatjátok a maradékot, a fagyasztóban ugyanis hónapokig eláll, de akár használhatjátok főtt tésztán feltétként, sőt, akár pizzás csigát is készíthettek belőle. Reméljük tetszett a recept, ha így volt, akkor iratkozzatok fel és készítsétek el ti is. Jó főzést, jó étvágyat és további szép napot kívánunk!